Jó napot kívánok! Tisztelettel köszöntök mindenki, aki megjelent, jegyzőnő, tisztelt tanácsosok, tanácsos asszonyok, polgármester úr és mindenki, aki itt van. Polgármester úr egy soros tanácsülést hívott össze mai napra, erről fogunk a mai nap tárgyalni. A meghívóban, vagy a meghívó mellett szerepelt két jegyzőkönyv is, a január 10-i, valamint a december 23. jegyzőkönyv. Ezzel kapcsolatosan kérem, hogy fogadjuk el ezeket a jegyzőkönyveket. Tehát a január 10-iről beszélünk most először. Ki van mellett, hogy elfogadjuk ezt a jegyzőkönyvet? Kérem, szavazzunk. Oké, egy tartózkodás, hogyha látom. Ugyanígy akkor a december 23-a jegyzőkönyvről is szavazzunk. Kérem, ki van mellette, hogy elfogadjuk ezt a jegyzőkönyvet. Kérem, szavazzunk. Tartózkodik. Két tartózkodás. Dan István és Ferencei. Oké, köszönöm szépen. A napirenden Nyolc napirendi pont van. Kérem a polgármester urat ismertesse a napirendi pontokat. Tisztelt elnök úr, köszönöm a szót. Kedves jegyzőasszony, képviselőasszonyok, képviselő urak, hölgyeim és uraim! Tisztelettel üdvözlöm Önöket a mai soros tanácsülésünkön, amelyet január utolsó napján szerveztünk meg. A napirend, mint az elnök úr említette, 8 pontból áll, és ezt fogom ismertetni, hogy elfogadják. De addig is tisztelettel köszöntöm Bende Leventét, akinek a tegnap előtt volt a születésnapja, Isten értesse az önkormányzati képviselőt. Az első pont keretében javaslom jóváhagyni az önkormányzati képviselőknek azt a programját, amelynek a keretében meghallgatásokat nyújtanak az állampolgárok felé ebben a 2025-ös esztendőben. A második napirendi pont keretében szükséges módosítanunk a tavalyi 53-as számú tanácshatározatot, amely a polgármester hivatal alkalmazottainak az organogramájáról és a státusjegyzékéről szól. A harmadik napirendi pont keretében javaslom módosítani a tavalyi 99-es határozatot, amely egy lakóövezet című területrendezési tervvel foglalkozott. A negyedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a Bibarcfalva településen megvalósuló üzemegység és hozzájáruló út nevű urbanisztikai rendezési tervet. Az ötödik napirendi pont keretében javaslom módosítani a tavalyi 96-os határozatunkat, amellyel némely ingatlanokat közhasznúvá és közérdekűvé nyilvánítottunk. A hatodik napirendi pont keretében javaslom módosítani a tavalyi 105-ös tanácshatározatot, amellyel néhány ingatlant közhasznúvá és közérdekűvé nyilvánítottunk. A hetedik napirendi pont keretében javaslom, hogy Barótváros tagként csatlakozzon az Alutus Regió Egyesülethez. A nyolcadik napirendi pont keretében javaslom felhasználni ideiglenesen a 2025-ös költségvetésben egy adott összeget és egy ideiglenes beruházási listát jóváhagyni, illetve utána a 9. napirendi pont keretében különfélék megtárgyalására kerülhet sor. Kérem tisztelettel az előterjesztett formában való elfogadását. Köszönöm szépen. Tehát akkor szavazzunk erről a 8-21 napirendi pontról. Ki van mellett, hogy az előterjesztett formátumban elfogadjuk és tárgyaljunk róla? Kérem, szavazzunk. Igen, egységesen elfogadták. Köszönöm szépen a szavazást, polgármester úr, kérem ismertesse az első napirendi pontot. Köszönöm szépen. Az első napirendi pont keretében javaslom, hogy fogadja el az önkormányzat azt a programot, amelyet a gyűlés előtt mindenki egyénenként elfogadott. Az 57-es számú sürgősségi kormányrendelet 225-ös paragrafusa rendelkezik arról, hogy a helyválasztottak a mandátumuk ideje alatt rendszeresen, legalább egy alkalommal negyedévenként az állampolgárok számára meghallgatási lehetőséget, audienciát kell nyújtsanak. Ennek a programját, ennek a helyszínét javaslom elfogadni, amint egyenként a munkatársaim önökkel beszéltek, ezek
ezeket megbeszélték, ez képezi egy mellékletét annak a határozatnak, amelyet elfogadunk, úgyhogy kérem tisztelettel ezt a határozattervezetet támogatni. Az újaknak mondom, aki a régebbiek azok már ezt ismerik, hogy negyed évenként kell egy fogadóórát megszervezni, ehhez az önkormányzat bármelyik közintézményében található helyiséget előzetes egyeztetés alapján az önkormányzati képviselők rendelkezésére bocsátjuk. Jó, hogyha ezekről készülnek jegyzőkönyvek, feljegyzések, illetve az önkormányzati tisztségviselőknek megvan az is megvan szabva, hogy az év elején az elmúlt évben végzett ilyen és önkormányzati képviselőként végzett más tevékenységéről egy írásos jelentést nyújtsanak be a közigazgatási egység jegyzőihez. Kérem tisztelettel támogatni ezt a javaslatot. Köszönöm szépen. Harmadik szakbizottságot kérdem, hogy beszéltek el? Bocsánat. Igen, a szakbizottságban megbeszéltük és elfogadásra. Köszönöm szépen. Valakinek valami kérdése vagy kiegészítés a napirendi ponthoz? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk ki, van mellett, hogy elfogadjuk a határozattervezetet. Köszönöm szépen. Polgármester, a második napirendi pontot kérem ismertesse. A második napirendi pontban javaslom módosítani a polgármester hivatal alkalmazottainak organogramját és státusjegyzékét. Miről van szó? A polgármester apparátusában, a könyvelőségi irodában a középfokú végzettséget igénylő, legmagasabb szakmai fokozatban lévő referens köztisztséget, amelynek az elfoglalására 7 év régiség kell, alakítsuk át ugyancsak középfokú végzettséget igénylő, de segéd szakmai fokozatú köztisztségre, amelynek elfoglalásához 1 év régiség elegendő. Ugyanitt a jogi irodában levő segéd szakmai fokozatú jogtanácsosi köztisztséget, amelynek elfoglalásához felsőfokú jogi végzettség és 1 év szakmai régiség szükséges, alakítsuk át ugyancsak felsőfokú jogi végzettséget igénylő, de kezdő szakmai fokozatú köztisztségre, amelynek elfoglalásához nem szükséges régiség. Ugyanakkor a Szociális Igazgatóságon javasolt módosítások 2 alkalmazott előlépési vizsgájának a következtében szükségesek. Az egyik a gyerekvédelmi és fogyatékos ügyi irodában lévő felsőfokú végzettséget igénylő, szerződéses, 2-es szakmai fokozatú tanácsadói állást átalakítjuk 1-es szakmai fokozatú állásra. Másrésztről pedig a szociális szolgáltatások irodában lévő felsőfokú végzettséget igénylő, szerződéses, kezdő szakmai fokozatú tanácsadói állást átalakítjuk 2-es szakmai fokozatú állásra. Kérem tisztelettel ennek a megszavazását. Igen, köszönöm szépen. Az egyes szakbizottságnak tárgyalt és elfogadásra javasolja a tanácshatározatot. Kérem a harmadik szakbizottságot is. A harmadik szakbizottság is elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdések, hozzáfűzések a határozattervezethez. Ha nincsen, kérem szavazzunk róla. Ki van mellett, hogy az előterjesztett formátumban elfogadjuk. A harmadik napirendi pontot kérem polgármester úr ismertesse. A harmadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a tavalyi 99-es tanácshatározat módosítását, amely egy lakóház építése című településrendezési övezeti tervről rendelkezik. Az említett tanácshatározattal az önkormányzat jóváhagyta ezt a településrendezési tervet, amely Fehér Zoltán javaslatára kerül be, viszont a prefektúra a dosszié utólagos ellenőrzése révén kérte, hogy a Rapport ul consultării și informării publicului conform celor specificate című irattal egészítsük ezt ki. Ez elkészült és a kiküldött anyagban benne van, tehát mindössze arról kell határozni, hogy kiegészítjük ezt a bizonyos 99-es határozatot ezzel a jelentéssel, amely a jelen határozat mellékletét képezi, és a 99-es határozat második mellékletének a számát fogja viselni. A kiküldött anyagban benne van ez a jelentés, kérem tisztelettel ezt a tanácshatározatot elfogadni. Köszönöm szépen. Kérdem a kettő szakbizottságot, hogy beszéltek-e a határozattervezetről? Kettes szakbizottságban beszéltük és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdések, hozzászólások? Ha nincsen, kérem szavazzunk. Fehér Zoltán szerintem ne szavazzon. Tehát ki van mellett, hogy elfogadjuk a határozattervezetet. Köszönöm szépen. Tartózkodik Fehér Zoltán. Köszönöm szépen. Negyedik napirendi pontot kérem szépen.
Negyedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt az övezeti településrendezési tervet, amelyet Biborcfalván a Biborcén Aqua Kft. Kezdeményezett. Ez a terület a gyár háta mögött található. Ugye az elmúlt esztendő végén elfogadtunk már egy övezeti rendezési tervet, amely a gyárral szembe a megyei út és a patak között helyezkedik el. Oda egy borvíztöltő üzemet szeretnének építeni. Itt hátul viszont egy raktárépületet és a hozzávezető utat szeretnék képíteni, amely a falu végétől az úgynevezett Dungó utcából indul ki, és a borvízgyár háta mögött általuk megvásárolt telken létesülne. Kérem tisztelettel ennek a támogatását. Köszönöm szépen. Csak a kettős szakbizottságot kérdem, hogy tárgyaltak róla. Igen, a kettős szakbizottságon megtárgyaltak és elfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok? Én szeretném kérdezni a polgármester urat, hogy tudjuk, hogy a Biborcfalvi, tehát most általánosítok a borvíztöltő üzemmel, általában bajok szoktak lenni, vagy pontosan bajok. Tehát volt közöttük olyan cég, amelyik csődbe ment és tartoznak a városnak, azzal kapcsolatosan fejlemények vannak-e, illetve ez az új cég az előző rendezési tervvel kapcsolatosan van-e ismeret a polgármester úrnak, hogy van-e haladás ebben, mert tényleg jó lenne, hogyha ez az üzem felépülne és elindulna. A kérdés második felére válaszolok először, tehát azt mondták, hogy a tavasz megkezdődik, ők is az építkezésnek neki szeretnének látni, és az elmúlt év őszén jóváhagyott terv szerint az épületek felépítését elkezdeni. Az kérdés első felére pedig tehát 3 olyan cég van, amely ugyanazon a telephelyen működött, de ezek mind külön jogi személyek, tehát a Vipco SA, az Euroavipo szerele, illetve az Aquanat szerele, amelynek az összesített tartozása helyi költségvetés felé mintegy 13,5 millió láj, viszont mivel ezek a cégek csődbiztos csődeljárás és felszámolás alatt vannak, ezért mi közvetlenül ezekre az összegekre nem tehetünk más igénylést, mint hogy a hitelezőknek a listáján rajta vagyunk, és az adósság törlesztésére a megállapított százalék szerint valamikor, amikor eladnak ingatlanokat, akkor talán jósultak leszünk. Köszönöm szépen. Más kérdés vagy javaslat a határozott tervezettel kapcsolatosan? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk róla. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a határozott tervezetet? Kérem szavazzunk. Köszönöm szépen. Megyünk tovább. Következik a 5. napi rendi pont. Az 5. és a 6. napi rendi pont egymás után következik, némiképp hasonló, viszont némiképp mégis különböző. Miről van szó? Az 5. napi rendi pont keretében javaslom megmódosítani azt a 96-os határozatunkat a tavalyról, amellyel bizonyos ingatlanokat, amelyek Barót területén helyezkednek el, közhasznúvá és közérdekűvé nyilvánítottunk. A következő napi rendi ponton pedig a bölcsőde helyét szolgáltató parcellát nyilvánítottuk egy másik határozattal közhasznúvá és közérdekűvé. Ezeket elküldtük a prefektúrának, aki ezt észrevételezte, és azt mondta, hogy nem lehet egy adott ingatlan közhasznúvá és közérdekűvé is nyilvánítani, vagy az egyik, vagy a másik, gyakorlatilag ezt kell most kitisztázni. A 96-os tanácshatározattal az Alsó-Rákost és Felső-Rákost összekötő 6 telekkönyvbe bevezetett 8,5 kilométeres utat nyilvánítottuk közhasznúvá és közérdekűvé, viszont a szakirodalom tanulmányozásával felhívta a prefektúra a figyelmet, hogy ezek csak közhasznúak kell legyenek, mivel a közhasznúság azt jelenti, hogy bárki ingyen ezeket használhatja. Úgyhogy kérem tisztelettel módosítsuk a 96-os számú határozatunkat, amely azt mondja, hogy ezeket az ingatlanokat közhasznúként vesszük majd be, a közhasznúvá nyilvánítjuk, és úgy fogjuk bevenni a közvagyonunkba a megfelelő procedúra eljárás során. Igen, köszönöm szépen. Tehát az elsőként az 5-ös napirendi pontról beszélünk. Kérem a szakbizottságot, hogy mondja el, hogy beszéltek erről. A szakbizottságban megbeszéltük és elfogadásra javaslunk. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok ezzel kapcsolatosan? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, tehát az 5-ösről szavazzunk. Ki van mellette? Köszönöm szépen.
Valamivel ki akarja a polgármester egészíteni a hatost, vagy mi? Hát a hatost igen, tehát a hatos, mint említettem, a bölcsődéről van szó, amit a bölcsőde és a hozzá vezető út, majdani út, nyilván ez most telekönyvileg van kiszakítva, két parcellájáról beszéltünk, ez a 29.164-es a bölcsőde, 29.163-as a majdani út. Ezeket szintén közhasznúvá és közérdekűvé nyilvánítottuk. A prefektúra észrevételezése folyamán viszont ezt úgy módosítjuk, hogy a bölcsődének helyet adó területet közérdekűvé, a hozzávezető utat pedig közhasznúvá nyilvánítjuk. És a magyarázat az, hogy ugye az utat az közhasznúként mindenki használhatja, a bölcsőde, amikor felépül, akkor az közérdekű lesz, de nem lesz közhasznú, tehát az csak bizonyos csoportok, az alkalmazottak, az oda beiratott gyerekek használhatják, tehát nem mindenki számára lesz nyitott. Kérem tisztelettel így elfogadni a 105-ös tavalyi tanácshatározatú módosítását. Köszönöm szépen, ugyancsak a kettő szakbizottságot kérdem határozatterülettel kapcsolatosan. Kettes szakbizottság elfogadásra javaslom. Köszönöm szépen, kérdések, javaslatok ezzel kapcsolatosan. Ha nincsenek, akkor kérem szavazzunk a 6-os napi rendi pontról. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a előterjesztett formátumban? Köszönöm szépen. Megyünk tovább. 7-es napi rendi pont egy Alutusz Régió Egyesülettel. A 7-es napi rendi pont keretében javaslom, hogy Barótváros tagként társuljon az Alutusz Régió Egyesülethez, amely a mi térségünket is magába foglaló LIDER csoport egyesülete. Barótváros a 2015-ből származó 31-es határozatával már határozott arra, hogy a területével társul ehhez az egyesülethez, amit módosítottunk a 2023-ból származó 42-es határozattal, de maga a város a tagságát még nem nyerte el. Ezt szeretnénk ezzel a határozattal, hogy Barótváros mint társult tagja legyen a régi egyesületnek. Mint ismeretes, az első költségvetési ciklusban, mióta beléptünk az Európai Unióba, tehát 2007 és 2013 között városok nem lehettek LIDER térségek tagjai, viszont a következő ciklusban megváltozott, hogy 25 000 lakosnál kisebb lakosságú városok beléphettek a területükkel, most megvan a lehetőség, hogy tagként is belépjünk, és kérem tisztelettel ezt elfogadni, hogy Barótváros is legyen tagja az Alutusz Régió Egyesületnek. Köszönöm szépen. 7-es napi rendi ponttal kapcsolatosan kérdem a kettős szakbizottságot. Kettes szakbizottságot megbeszéltük és elfogadásra javaslom. Köszönöm szépen. Egy kérdésem lenne a polgármester úrhoz ezzel a napi rendi ponttal kapcsolatosan. Van szándék a városnak a következő években idézőjelben profitálni ebből a kapcsolatból? Tehát próbálunk pályázni is valamire az Alutusz Egyesületnél? Igen, erről is akkor néhány mondatban tájékoztatom a tisztelt testületet. Az első költségvetési ciklusban és a másodikban nagyjából 2,5 millió euróból gazdálkodott ez a testület. Ugye ebben benne van Erdővidék a maga 6 közigazgatási egységével, valamint az Oldmente 7 közigazgatási egységgel, tehát Sepsiszentgyörgytől fölfel egészen Hükszádig, tehát 13 közigazgatási egység alkotja. A tagság, illetve a vezetőségben egyaránt vannak képviselve a közigazgatási egységek, a non-profit szervezetek, egyházak, valamint gazdálkodó társaságok is. Az idei, ebben a ciklusban, amelyik most kezdődik, sajnos lecsökkentették a költségvetését, csak 1,5 millió euróból tud gazdálkodni az Alutusz Régió Egyesület, viszont úgy gondolom, hogy ahogy az előző ciklusban is sikerült egy közel 170 000 lees pályázatot letennünk és végigvinnünk a piac megújítására, ebben a ciklusban is fog lehetőség nyílni arra, hogy tudjon pályázni Barótváros önkormányzata, de mivel a területtel benne vagyunk, természetesen azok az egyházak, civil és gazdálkodó szervezetek is, akik Barót területén tartózkodnak. És azt is elmondom, hogy már 3 éve beszélünk arról, hogy ha meg lesz az új költségvetés, akkor a legfontosabb számunkra egy multifunkcionális közterületet karbantartó gépre volna szükségünk, olyannal, amely különböző adapterrel utcaseprést, nyírást, porszívózást, sószórást, homokszórást, pótolást és bármi hasonló tevékenységet el tudunk végezni. A célunk az, hogy egy ilyen eszköznek a részfinanszírozását nyerjük el egy leteendő pályázatból.
Köszönöm szépen a kérdést, azért is tettem fel, mert szerintem a piacos pályázat az egy sikeres pályázat volt, szerintem a Barút megárvidék emberei az egyik legjobban kihasznált területe, és remélem, hogy a következőkben is hasonló típusú pályázattal tudunk majd a következőkben gazdálkodni. Köszönöm szépen! Igen, még egy mondatot hozzátennék, hogy a két ciklusnak az összesítésében a 13 önkormányzatból ezzel a piacos pályázattal Barút hátulról a második. Ez azt jelenti, hogy ha visszavetítjük, hogy a lakosság számra vetítve hány euró támogatásba részesült, akkor legkevésbé Bacon község, ahol 12 euró per lakos támogatást nyertek el, a következő pedig Barút 20 euró per lakos, de a lista elején vannak olyanok, akik több mint 300 euró per lakos, és úgy gondoljuk, hogy ebben a költségvetési ciklusban ezeket ki kellene egyenlíteni, tehát mi a 12. helyről indulva reméljük, hogy egy konzisztens támogatást tudunk elnyerni, ezt a célt megerősíteni. Köszönöm szépen a kiegészítést. Szavazzunk a határozott területről, ki van mellett, hogy elfogadjuk az előre terjesztett formátumban. Köszönöm szépen. És akkor térjünk az utolsó idézőjelben rendes napirendi pontra, a 8-as napirendi pontról beszélünk. A 8-as napirendi pont keretében javaslom, hogy hagyjuk jóvá azt az ideiglenes költségvetést és az ideiglenes beruházási listát, amely 2 pontból áll. Az egyik, hogy 30 000 lejt rendeljünk hozzá ahhoz az ingatlan vásárláshoz, amelyet megvásároltuk a bányairoda épületét és körülötte lévő területet, de az átírást nem tudtuk megtenni a felszámoló biztos, illetve az ottani közjegyző rendelkezésen nem állása miatt. Tehát mintegy valamivel kevesebb, mint 30 000 lejtbe kezdve az ingatlan átírása. Ahhoz, hogy ezt meg tudjuk tenni, ki tudjuk fizetni, legelőször is a költségvetésbe, a beruházási listába hozzá kell rendelni. A másik pedig javaslom, hogy abból a mintegy 2,4 millió lejt kitevő tavalyi költségvetési többletünkből, amely megmaradt, 1 millió lejt rendeljünk hozzá a Barótvárosban folyó közműfelújítási munkálatokhoz, ugyanis a cég 3 millió lejnél többre végzett el munkát, viszont a Szalini program fizetési akadozásai miatt ezek nincsenek kifizetve, és ahhoz, hogy tudjanak tovább haladni, jó volna, hogyha 1 millió lejnél megfinanszíroznánk a munkálataikat, hogy ezt később nyilván, hogy az elszámolásból vissza is kapja a költségvetést, tehát ez egy ideiglenes előfinanszírozás lenne a munkálatok haladása véget, amelynek még van egy másik feltétele is, hogy az állami építési felügyelőség felfüggesztette a munkálatot a hideg idő végig, ez általában március 15, igaz, hogy most 15 fok meleg van, de egyelőre még, amíg az ISZECSÉ nem fog beleegyezni, addig nem tudják elkezdeni a munkálatot, viszont ahogy elkezdték, fogják folytatni. Köszönöm szépen. Esetleg annyi pontosítás, hogy a beruházási lista költségvetés, a beruházási lista ideiglenes, a költségvetés nem ideiglenes, mert még nincs egyelőre. Igen, lehet, hogy költségvetést mondtam, de a beruházási lista, tehát a költségvetés tehát fejlesztési fejezetének ehhez tartozik a beruházási lista, és annak az ideiglenes verzióját javasoltam ezzel a 2 ponttal nyilván. Köszönjük a pontosítást. Egyes szakbizottság tárgyaltóra és elfogadásra javasolja kérdések ezzel a napirendi ponttal kapcsolatosan, hogyha vannak. Ha nincsenek, akkor kérem szavazzunk róla. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a napirend? Elmondtam a bizottságot. Nem mondtam? Mondtam. A bizottság elfogadta, tehát még egyszer kérdem, akkor van valakinek hozzáfűzni valója, vagy kiegészítése ezzel kapcsolatosan esetleg kérdése még. Ha nincs, akkor kérem szavazzunk róla, ki van mellett, hogy az előre terjesztett formátumban elfogadjuk a határozattervezetet. Kérem szavazzunk. Köszönöm szépen. Köszönöm is. Jönnek a különfélék, kérdéseket teszik fel, vagy a polgármester akkor előre valamit esetleg. Jó, akkor most kérdéseket kérek esetleg a tanácsos kollégáktól, van-e valami olyan, amiről akarnak érdeklődni, tudni. Igen, Kotec Attila? Én szeretném kérdezni, hogy alaposan megvan a kamerarendszer. Tehát múltkor is voltak problémák, illetve például a kamerák, effektív csak a központi működik, a többieknek a
Beüzemelés esetleg az mikor van, hogy működik az a rendszer. Alpolgármester úrnak átadom a szót. Ajánlatot vártunk a Rosszia cégtől, mivel most megvannak az engedélyeink az elektrikától, nem erős hamar megírta, és most ott a hogy egy szakcég arra alá kell tegye a kamerát. Erre a dologra vártunk ajánlatot a Rosszia cégtől, nem tudom, hogy már megkaptuk volna, úgyhogy ha megkapjuk és a polgármester úr úgy látja, hogy rendben van, akkor aláírjuk a szerződést és arra alapul. Köszönöm szépen. Bocsánat, igen. Más kérdések? Amíg gondol... Bocsánat, igen, tessék. Ugyancsak felsővárossal kapcsolatosan volt elhelyezve egy saroktükör az egyik utca sarkán, ott a központtól nem messze, és egy jó ideje összementőben. Nem tudjuk ki a gazdája, a tettesek, csak Gazdája tudjuk, tettesek. Annak a pótlását, hogyha lehetséges, azt meg kéne oldani, mert nagyon elég veszélyes ott az utcakaszon, a főúton, az aszfalton, elég gyorsan közlekednek, mikor kell kitérni, nem semmi kilátás nincs. De sorundul a kertjénél. Oda megtörténhet, hogy lehetne magasabb oszlopra rakni, mivel hogy gazdasági udvar van ott abban a pici utcában, és lehet, hogy egy ilyen befordulás eset okozta a tükör eltörését, de ugye ezt nem tudjuk, hogy történt. Én csak elképzelem, hogy ott történhetett valami nagyobb jármű akadhatott bele, mert elég alacsony nyomon. És hogy ezt, hogyha lehetne pótolni, ezt többen jelezték, hogy persze. hasznos volt. Akkor most kérem, akkor járjuk utána és cseréljük ki. Jelenleg még két tükrünk van Stockon, egyik egy Divarszfalvára, a Iskola utcával szembe kell tegyük, a másikat a Petőre. Persze magasabbra kell tegyük az igazság, azért is, mert minden elhaladó fiatal népén elfordítsa. Elállították, ezt akartam mondani, mindig le volt húzva valami jobbok fölről. Jó, köszönöm szépen. Megfogjuk a rövid. Amíg még gondolkoznak a következő kérdéseken, addig a polgármester úrnak szeretnék feltenni egy kérdést. Már említett, vagy tettem itt is róla, de szeretném egy kicsit bővebben beszélni arról, hogy mondtad, aki 15 fokon lassacskán, tehát dolgozni lehetne a városnak az alsó felébe. Mi a helyzet ezzel, idézőjelben miért nem dolgoznak, miért nem haladnak ott a munkálatokkal? Ez hosszú, mindenképpen hosszabb is. Természetesen mindenkinek az érdeklődésére számot tart, hiszen úgy, akik Baróton laknak, mint akik át kell haladjanak rajta, ezeknek fontos. Tehát van 1984-ből egy ilyen C16-os nevet viselő normatíva, amely azt mondja, hogy rendszerint november 15 és március 15 között a szabad ég alatt folyó munkálatokat nem lehet végezni az időjárási körülmények miatt. És amikor a közművezető cég dolgozott, akkor december 10-e körül jelezték az építési felügyelőségtől, hogy beállott ez, és akkor fel kell függeszteni a munkálatot, úgyhogy munkálatok hivatalosan december 16-tól március 15-ig fel vannak függesztve. Ezzel együtt a cég szeretne dolgozni, de vannak olyan próbák előírva, tehát tartáspróbák, úgy a Kossuth utcában, mint a Baróti Szabó Dávid utcában, amire az állami építésügyi felügyelőség részvétele szükséges, ők viszont nem fognak ez alatt az idő alatt megjelenni. Na most, amit még lehet tudni, az az, hogy egyrészt a terven különböző kisebb-nagyobb módosításokat kellett tenni. Az utolsó alkalommal ezen a héten kedden volt itt a kivitelező cégcsoport 4 tagjából 2, akik a főépítészünkkel, valamint a vízszolgáltató vezetőivel lejárták az egész útvonalat. Ott, ahol voltak munkálatok, ahol lesznek, és a többi részlet is, ugye 8 kilométerről van szó, illetve beszélgettünk egy több mint másfél órát az aspektusokról. A végén született egy konstatáló jegyzőkönyv, amit a mai nap küldtünk el a tervezőnek, hogy milyen fajta kisebb vagy nagyobb módosításokat tapasztaltunk az eredeti tervhez képest. Tehát amit a fizikai igények magukkal igényelnek. Most reméljük, hogy ebből a legsürgősebbek, hiszen 4 oldalas jegyzőkönyv született, a legsürgősebbekre reméljük, hogy egy héten belül meg lesznek a tervmódosító javaslatok, ezeket úgy hívják, vagy rendelkezések, úgy hívják, hogy disposition de chantier, és akkor, hogyha az idő megfelelő, akkor próbálnám folytatni, amennyiben az állami építési felügyelőség is ebbe beegyezik.
Amit lehet tudni, hogy ebben a pillanatban a város alsó végétől az ortodox templom előtt lévő A-teraszig be van helyezve az út közepébe az esővízzel vezető vezeték, illetve be van helyezve a baloldali sávban, ahogy megyünk lefele, a 400-as szennyvízvezeték. Ugyanakkor a baloldalon úgy a víz, mint a csatorna bekötések el vannak vive a tulajdon határáig, és azért jó, hogy erről most beszélünk, mert hogy a vízórák is beszerelésre kerültek egészen a városvégétől fel az iskoláig, jobb és bal oldalon egyaránt. Úgyhogy fel fogjuk szólítani az ottan lakókat, hogy 2 hét alatt csatlakozzanak a régi vízóráról, a régi bekötésről újra, amely mondom, a vízóra utáni csapig fel van szerelve, ahhoz, hogy a régi vízvezetéket az iskolán alul, ott van egy elzáró csap, tudjuk kizárni a városvégét. Ami még ezen a szakaszon nincsen kész, az a jobb oldalra tervezett 250-es gyűjtőcső, amelyről le akarunk mondani, mert akkor kellett előrelátni, amikor még úgy volt, hogy az út hamarabb elkészül, de hogy neki tudunk fogni a csatornának, és ezért ez a 2 zöld övezetbe és járda övezetbe volt tervezve. Mivel viszont ott egyrészt találtunk más vezetékeket, például jobb oldalt van egy 20 kV-os föld alatti vízvezeték. Van egy, áramvezeték, azt hiszem, hogy kilovolt. Ad is rá az időnként. El tudja vezetni a 20 kV-ot is, de inkább ne tegye. A másik oldalon pedig régi vízvezeték, új vízvezeték, régi gázvezeték, új gázvezeték. Ezért be kellett jöjjünk, és szerencsésen egybeesett ez a 2 munkálat, hogy be tudtunk jönni az út felület alá. Ellenkező esetben sokkal bonyolultabb lett volna, mert 2 szűk helyet kellett volna megoldani, úgyhogy egyszer kiszedni a régi vezetéket, és utána lerakni az újat. Summa summarum, az ortodox templom előtti alteresztől lefele a munkálatoknak csak az a része van hátra, hogy a lefele menő jobb oldalon lévő házakat kell bekötni a szennyvízvezetékbe. Szerettük volna felszabadítani ezt a szakaszt, ami 680 méter a város végéig, de azért nem tudjuk, mert a régi szennyvízvezetéken ebben a pillanatban nem tudjuk átengedni az újra, ugyanis 60 centivel alacsonyabban van abban a zónában. Úgyhogy ami a munkálatokkal fog történni, hogy körülbelül 2 hét múlva végzi el olasz teleken a mostani munkaütemmel az a cég, amely az utat javítja, az olasz teleki járdák és a bejáratok felújítását, és akkor át fog jönni. A következő munkálat az útban az lesz, hogy a Stadion utcától egészen az iskola elé a lefele lévő baloldali járdát fogják felszedni, a beépített aknákat színre hozni, szegélykövekkel ellátni és előkészíteni az aszfaltozásra abban a stádiumban, mint ahogy látható az olasz telekinton. Illetve amikor megszületik a diszpozíció, és hogyha lehetséges lesz dolgozni, időjárási meg jogosultság körülmények miatt, akkor folytatódik a munka, tehát az iskolától egészen fel a központig, valamint az Ady Endre utca, ugyanis az Ady Endre utcában annak a végén lesz egy olyan pumpállomás, amelynek a megépítése elengedhetetlen ahhoz, hogy a központtól lefele teljesen tudjon működni a gravitációs hálózat. Köszönöm szépen, polgármester úr. Vagy még van? Igen. Még annyit szeretnék hozzátenni, hogy ezelőtt 2 héttel, mivel liciten a megyei út úgy elnyerte a Baródi Szabó Dávid utca felújításának a tervét, azt is leterepeztük, tehát egyrészt a kivitelező embereivel, valamint a gázvállalat, a villanyvállalat, a vízszolgáltató embereivel, hiszen ott is egy nagyon komoly felújítás lesz, ott is 70 centire felássuk az utat és új rétegrendet helyezünk el. Ott is egy olyan diszpozícióra van szükség, amely az innenső felében egy minimális, tehát egy aknányi hosszat módosított a terven, illetve ott el kell végezni a felügyelőség által előírt tartáspróbát, ami azt jelenti, hogy a beépített szennyvíz és víz gerincvezetéket feltöltik vízzel, 24 óráig úgy kell hagyni, jegyzőkönyvezik az elején, a végén, hogy ne legyen olyan megszakadás, vagy pedig hibás illesztés a talajban, amelyik miatt az esővíz vagy a szennyvíz el tud menni. Ez a mihelyt megvan, akkor alá tudjuk írni az átadási jegyzőkönyvet, és a Baróti Szabó Dávid utca munkálatai el tudnak kezdődni. Egészen, mint mondtam, 320 méteren
Ez gyakorlatilag a Buksa Miklós kapuja elején, addig van gázcső, és a továbbiakban pedig ebben a pillanatban, ezekben a napokban gyűjtjük azokat a dokumentumokat, amelyet a Disztrigáz központi igazgatóságának állítatunk. Ők a saját pénzükből az új utcában kicserélik a gázvezetéket, viszont mi kérjük, hogy a tervet egyúttal bővítsék ki úgy, hogy az új utcából még hiányzik 50 méter, jöjjenek fel még 225 métert a Baróti Szabó Dávidba, hogy tudják összekötni a gázcsövet, illetve menjünk ki az új utcával szembe ugyancsak 250 métert a bölcsődéig, hiszen amikor az elkészül, akkor azt üzembe kell szintén helyezni, gázvezeték ott kell legyen, és a bölcsődével kapcsolatosan még annyit szeretnék mondani, hogy egyetlen jóváhagyás hiányzik a mezőgazdasági minisztériumból, tanácsülés előtt is volt, hogy az a bizonyos 3000 négyzetméter körüli felület, ami kültelekben van a parcella végén, arra megkapjuk a minisztérium jóváhagyását, és akkor tanácshatározat elé tudjuk hozni, hogy peltelekké nyilvánítjuk. A Csenei, mióta új minisztere van az országnak, új fejlesztési minisztere, ismét érdeklődött, hogy milyen fázisban vagyunk, mert ahogy átadtuk, ők azonnal a tervezési és a kivitelezési licitet elindítják, és a jövő év közepére a bölcsődét szeretnék nekünk átadni. Ennyit Köszönöm szépen. Feltennék még egy kérdést, tulajdonképpen kolléganőt kérdezném. Beszéltünk már róla, hogy amíg ezek az engedélyek megjönnek, lehet dolgozni a Kossuth utcán, és addig volt egy javaslat, hogy egy forgalmi rendváltozás legyen. Kérem, akkor ezt kérdezzen rá, vagy kérdezzem meg én, hogy akkor mi a helyzet ezzel? Ismertetni? Ülésen beszéltünk erről. Az volt az én javaslatom, hogyha lehetséges volna a két irányúságot nem visszaállítani, hanem működésbe léptetni a pénzügy tömbház előtti szakaszon, mert hogy az segíteni az embereket abban, hogy ne kelljen végighaladjanak a Kossuth utca nagyon nehezen járható részén, hanem tudjanak kimenni a temető irányába, és így az aszfaltos útra csatlakozzanak. És hogy ezt még egyszer kérném, és úgy gondolom, hogy sok ember életét megkönnyítenénk ezzel. Ezzel kapcsolatosan fejlemény. Szerintem megbeszéljük a frakcióban, az úgy van. Tehát a tegnapi nap már el is indítottuk a helyrendőrség felé ezt a kérést, hogy ideiglenes jelleggel 6 hónapra az úgynevezett új sort tegyük kétirányúvá, azért, hogy a Kossuth utcában a forgalmat azt meg tudjuk könnyebbíteni. Még választ úgy tudom, hogy nem kaptunk rá, viszont hétfőn már is utána érdeklődünk, hogy akkor hogy áll ez az egész. Ezzel valóban egy jó javaslatnak tartom én is, és már mondom, a tegnap délben küldtük. A másik, hogy a tegnapi napon a Baróti Szabó Dávid utcának a kavicsozását végeztük el, ma pedig a Kossuth Lajos utcában próbáltunk javítani a gödrökön. Csodát várni nem lehet, de időről időre ezeket próbáljuk javítani, hogy legyen járható. Egy biztos, hogy arra kell készülni, hogy az év első felében ez a munkálat még bizonyos fázisáiban tartani fog. Én úgy gondolom, hogy ha a nyár közepére befejeződik, tehát nem a közmű, hanem az út is, akkor az egy reális időpont. Jó, köszönöm szépen. Más kérdések vagy javaslatok vannak? Igen, Velencei? Román alapú polgártársaink kérdeztek rá, hogy megkérdezik, hogy kérdezzem meg, tudomásukra jutott Barótnapok szervezésével kapcsolatosan, hogy nem árulok el titkot, mert a városból tudom az információt, hogy közel 20 000 eurós értékben lesz egy koncert. És az ő kérdésük az, hogy számíthatnak-e arra, hogy nekik is lesz valamilyen együttes hiba, mert hogy hozzájuk a román zene az útszűkhoz közel. És hogyha a magyaroknak kell egy 20 000 eurós koncert, akkor számíthatnak ezeket is. Tisztelettel várom a román polgártársak audienciában megjelenését. Köszönöm szépen a választ, ha van más kérdés vagy javaslat. Van István, tanácsos kolléga? Fogalomról van szó, van nekem nem csak nekem egy meglátásunk. Nem tudom, hogy ki tervezte, ki hagyta jóvá. Annyit tudok, hogy tehát Barótváros önkormányzat területéről van szó, függetlenül, hogy az út megyei tulajdonban, hogy van. Viszont mi kell itt járjunk ezeken az utakon.
köztudott, hogy most mivel Kossuth utcában nem lehet járni, tehát a kerülő utat használja mindenki. Vannak hiányosságok, amelyet ugye az éber emberek is használnak. Tehát, ahogy a Stadion utcából kimegyünk, van az a híd keresztül, ott az a híd veszélyes, van egy 50-es tábla, 50-es sebességkorlátozó tábla, amelyet nem old fel semmi. Tehát miután keresztül mentünk a hídon, és abban hosszú egyenesben felfele menjünk, ott nem oldja fel semmi, tehát ott kötelező mód 50-nek kell menni. A Víz utca sarkánál szemben egy párszor láttam is az éber gyerekeket ott áldogálni, mérni. Ez egy gond, mert most, amilyen nagy forgalom van a terelőúton, mindenki 50-nel menne, akkor elképzelhetetlen a forgalom. Nem tudom, hogy miért nincs felemelve. Fent a Bánya út veszélyes kanyarba a törvény szerint ki kéne tenni egy ilyen kimondottan veszélyes kanyart jelző táblát. Ott, ahol olyan sok baleset van, mennek ki a sányok. Jó, 50-es tábla van, le kéne venni a sebességet, de abba a kanyarba törvény szerint kéne egy ilyen kimondottan veszélyes kanyart jelző tábla. Akkor lent a 4-es kereszten véceli emlékmű mellett, hogyha mi például Rákosról megyünk Köpecre, ott van egy stopptábla. Tehát onnan én fellátok Barót is, lelátok Köpecre, van egy stopptábla, senki nem áll meg. A Rákosi úton szintén ott vannak, és könyvet veszik el. Nem tudom, hogy még kell oda stopptábla, tehát az elsőbség megadás, kötelező tábla. A következő, és aztán tovább nem mondom, nem még sok van, a következő az, hogy Miklósváron, abba a veszélyes kanyarokkal ellátott faluba 50-es a sebességkorlátozás. Köpecen, ahol egy egész hosszan se ház, se semmi hosszú, ott 40-re le van ugye limitálva. Na most ezt mindenki tudja, aki jár, hogy ott most már, ott oda vannak költözve. Vagy kocsiból, vagy pisztolyon, kimondottan azért. Pedig fennem megvan a 30-as tábla, tehát itt is fölösleges az a 40-es. Tehát valahogy egy kicsit, hogy jobban működjön ezen az útszakaszon a forgalom, mert ezek a sebességkorlátozások, fölösleges sebességkorlátozások, azok meggyengítik az útnak a fluiditát. Lassan lehet menni, nem lehet közlekedni, és akkor nem beszélve arról, hogy a balesetek azért vannak, mert egyik másik jobban siet, megy valaki 40-nel, azt meg kell előzni, mert 40-nel nem lehet. Tehát én is kíváncsi lennék, hogy mindenki kocsit vezet, hogy attól például a hídtól fel 50-et lehet tartani. Mindenki. Okay. Köszönöm a kérdéseket. Tudtam már, ezek megyei útak, polgármester úr, hogy akar valamit reagálni. Igen, mindössze annyit szeretnék, hogy a kerülő út Baróton az alsó hídtól a Dózsa térig nem tudom, de a Dózsa tértől felfel Beltelek, és mivel Beltelken van, ezért nem lehet nagyobb a forgalom, csak az 50. De lehet, utána fogok nézni, lehet, hogy az alsó hídig is Beltelek, és akkor ez magyarázza. Valóban itt megyei utakról van szó, tehát ugye a Rákosi keresztútnál is a mi kompetenciánk az a felső Rákosi útra terjed, ott ki is van rakva a stopptábla, teljesen észszerű is, hiszen egy merőlegesen metszi az út, amely Barótot Ágostonfával összeköti. A Bányaúton a felső kanyarba, a Bánya bejáratnál tegnap írtunk szintén egy átiratot a megyei utakat adminisztráló szolgálatnak. Reméljük, hogy ők megoldják, tehát kértük, hogy jöjjenek ki, ellenőrizzék le, és akkor egyúttal nézzük meg azt is, hogy a többi részen akkor ezek a táblák hogyan vannak, mondom tudtommal azért már Beltelek, de ezeket a meglátásokat mind el tudjuk juttatni a megyéhez, hiszen itt megyei utakról van szó. Ebben a pillanatban a felsorolt utakból csak a felső Rákosinak a vége tartozik hozzánk, a többit mi nekünk kell elmondjuk. Amikor kijönnek a polgármester úr, akkor kérem, hogy a tanácsos úr által felsorolt többi problémát is helyszínre elmenve nézzék meg, és találjanak ők egy optimális megoldást. Köszönöm szépen. Mag annyit hozzáadjuk, hogy ha Beltelek, akkor azt jelenti, hogy Barótváros területe, akkor viszont ki kéne tenni a Barótvárosi jelzőtáblát, hogy bejövök a városba. Okay. Megnézzük is. Ha nincs
városi jelzőtábla, akkor nincs 50-es kötelező. Oké, megnézzük, és ha lehet, akkor biztos, hogy fognak javítani az irányba. Igen, van még egy kérdés. Most örömömnek szeretnék hangot adni, mert augusztusban polgármester urat a hivatalban felkerestem, és előálltam ezzel az ötlettel, hogy szabadítsuk fel a kifele menő forgalmat, és az úgynevezett új sorú polgármester úr akkor teljesen nem utasított, még azt is elmondtam, hogy az parkoló autók egy néhány református templom előtt parkolhatna, és milyen nagy segítség lenne ez a mi számunkra is. Én most nagyon örülök, hogy ez a gondolat megérett, és mivel lehet, hogy jobb helyről jött, elfogadásra elő lett terjesztve vagy javasolva, és ez élni fog. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a megjegyzést. Hozzá kell szólni. Azt mondanám, hogy augusztusban a dolog minden szépnek nézett ki, hogy felszedték az utat, jön a kivitelező, és gyorsan, majdnem azt mondja, pikpak megcsinálja. Polgármester úr azt mondta, hogy aszfalt lesz a tavaszra, úgyhogy... Mivel nekem is azt mondták, sokszor mondtam, hogy ha nem igaz, másután hazudtam, igen, másután. Oké. Nekem is azt mondták. Tehát a dolog ott változott meg, hogy augusztus óta eltelt most már több mint egy fél év, és most mondom, hogy még kell egy fél év. Jó, köszönöm szépen. Igen? Egy kérdésem. Következően a Lagatos utca végig várok valami betonkoznak. És pont az zöldövezet várottam, úgyhogy kitöltek egy falcsot, szeretném megkérdezni, hogy ki adott engedélyt arra, hogy azt volt a Kozna utca. Kérlek? Melyik Lagatos utca van? Ahogy megyünk ki a vasúton. És volt egy a 3 cég zöldövezet, pont arra rakta a hely a Kozna. Kitöltek egy falcsot. Nem tudom, hogy Én sem tudtam, most hallottam. Most hallottam. Húznak, akkor te milyen villanyhúzó, telefonhúzó? Villanyhúzó. Pont a parkra, amikor lett volna, ha elég, lett volna a táv és a parkosi, vagy a tél, de az úton már nincsen alatt, a cél most jelenleg nincs, de belárattam, nem tudom, hogy ezt számolva, nem kell kérjenek engedélyt, vagy csak úgy jönnek ráadtak valami dolgot. Kik raktak le? Lehet tudni egyáltalán. Nem tudom, azt kérdezni. Kell, de ha nem kérnek, nem tudom. Közterület, nem? Igen, persze. Akkor kéne engedélyt kérjenek, hogy hol lehet ráadni, hol van az. Tehát mivel most hallok először, nem tudok mondani ára semmit. Utána nézzünk jövő héten, hogy ki rakta le, de... Jó, köszönöm. Még van valaki, aki nem szólt hozzá, mert nem szokott ennyi hozzászólás lenni. Kérdem. A január hosszú hónap, és az utolsó napból vagyunk. Tehát még egyszer megkérdem, van még kérdés, hozzászólás? Ha nincs, akkor köszönöm szépen, hogy megjelentek a januári rendes tanácsülésen. Mindenkinek kellemes délutánt kívánok, és várjuk, hogy az idő jóra forduljon, az utak megjavuljanak, megjavítsanak. Kellemes hétvégét kívánok én is.